Bóra Áron vagyok, és az Attila azzal bízott meg engem is, hogy kicsit beszéljek arról, hogy az előző időszakban, ami előadást tartottam, ez talán egy 30 perces demóval összekötött. Nem tudom, ki ismeri a Lecsót. Volt idő, amikor együtt zenéltünk, és ezt így benyomta a Facebook poszton, azt igazán szerettem. Biztos, úgy táncolnék veled, biztos ismeritek. Na, de alapvetően azzal bízott meg az Attila, hogy beszéljek arról, hogy mi változott az elmúlt időszakban. Az Infokomplex nem sokat változott, azon kívül, hogy nőttünk egy kicsit, 22 fővel működünk, továbbra is az IT piacon dolgozunk, KKV cégeket szolgálunk ki rendszergazdai tevékenységgel, és országos területen. 3 alapítója van a cégnek, és azt tűztük ki célul, hogy nagyon átlátható, transzparens és elsősorban struktúrált feladatokkal működő céget fogunk csinálni. Ez nagyban segíti nyilván a kollégákat, és ennek okán találtuk meg ezt a 3 terméket, ugye az Attiláik unszolására. Habár egyébként most eszembe jutott, hogy ti először nekünk szerintem szervert akartatok eladni. Szinte biztos vagyok benne. Ugye, ez így volt, ugye? Te is, Boxi. De most 20 000 IT jegyünk van, csak nem 26 000 ügyfélszolgálati feladatunk, és viszonylag sok területen használjuk a Zsírát. A Péter kollégám, a társam azt mondta, hogy Zsíra nélkül nem nagyon tudjuk elképzelni az életet. Van néhány olyan számunkra nagyon fontos kiegészítő, amit használunk, erre 1-2-ről fogok külön is beszélni nektek. Nincsen sok közülük, és látni fogjátok, hogy mi nem vásároltunk az utóbbi időben új termékeket, hanem sokkal inkább az történt, hogy elkezdtünk beköltözni egyre jobban ezekre a szolgáltatásokra. A service managementet mi változáskezelésre ITIL alapon használjuk, nekünk egy ilyen fontos hívószó volt régen az ITIL, hogy működjön, valamint az ügyfélszolgálati portálba egyre jobban költözünk be. Most már Jira szoftvert is erősen használunk, ugye ott a projekteket, a cégfejlesztés és a technológiai fejlesztésünket használjuk elsősorban Scrum alapon, erről is fogok majd beszélni, de nagyon sok olyan támogatás van még ezen a területen, amiben segít oktatásszervezésbe és egyéb ügyviteli támogatásba, és most már a Confluence is egyre jobban birtokba vettük. Ügyféltudásbázisunk ebben van, agilis jegyzeteket használunk benne, és a teljes tudásbázis migrációnk az előző rendszerből megtörtént. Ez ugye legutóbb, amikor beszéltem róla, akkor még folyamatban volt. Fölmerül a kérdés, hogy miért pont cloud. Ugye mi túl vagyunk egy ilyen szerver cloud migráción, pont nem, mert ugye mi tökre a cloudot vettük. Nem vagyok egy Paul Atreides, de a jövőbe látva az is sejthettük, hogy meg fog történni ez a sztori. Úgyhogy mi a rugalmas licenszek, a folyamatos elérhetőség, és alapvetően a legfontosabb funkciójában a fejlődő funkciókat. Tehát azok a dolgok, hogy ezek folyamatosan fejlődnek, azonnal kéznél vannak, nincsen velük egyéb teendő, ez egy nagyon fontos dolog. Látni fogjátok, hogy mi ezeket használjuk általában, és ez változott leginkább az utóbbi időszakban. MFA-t bevezettük, kötelezővé tettük mindenkinek, hogy multifaktorral autentikáljon, ez szerintem alapvetés a cloudban, ezt csináljátok, és biztos mentést azért csinálunk a cloudról, habár bízunk az Atlassianban nagyon, de megcsináltuk ezt a mentést, minden hónapban legalább egyszer lementjük, egyébként az addonokat is lementjük, mindegyiknél van ilyen módszer, hogy exportálni lehet. A Jira Service Management, ami nagy központi dolgunk, a teljes Customer és Organization használatot bevezettük azóta. Ugye a Boxi talán emlékszik, hogy ezzel küzdöttünk egy nagyot, hogy szétválasszuk az ismétlődő feladatokat a nagy projektünktől, és megtegyük azt, hogy valahogy a customereket közösen használjuk, és az egész folyamat úgy működjön, hogy egyben látja ezt az ügyfél. És most már ez működik, sőt már jogosultság szabályozni is tudtunk, mert nekünk 100 ügyfelünk van, a 100 ügyfélnél van mondjuk nem tudom összesen 3500 felhasználó, és nekik ezt hogy tudjuk megtenni, hogy csak az IT kapcsolattartók látják ezeket a jegyeket. Ezen túl vagyunk, és egy nagyon szép rendezett request type sorozatot csináltunk. Ezt nem akartam elmondani, de egyébként a request type-okat tökre nem lehetett keresni, meg rendezni a Zsírában, és ezt egy bejelentésemre megcsinálta az Atlassian, és visszaírtak egy 3 hónap múlva, hogy akkor most már tudod rendezni. Fiú, akkor már rég túl voltam rajta, kicsit ideges voltam, de végül is meg lett. És hát nyilván egy kicsit a workflow-kat finomítottuk a service managementben. Elkezdtünk agilisan gondolkozni. Az Attiláiknál voltunk egy képzésen, megismertünk egy nagyon jó trénert, és mindig fölmerül a kérdés, hogy ITIL vagy agilitás, mi meg úgy gondoljuk, hogy ITIL és agilitás sokkal inkább. Most nyilván óvatosan kell a Jira szoftverrel bánni, mert ha van egy Jira szoftvered, van egy kis agilis tudásod, akkor olyan, mint amikor kalapács van a kezedben, és minden szög. Amikor ez a kezedben van, akkor minden agilis projekt, és mindent úgy akarsz megoldani. Ezt egy kicsit visszávéve azért 1-2 dolgot beraktunk, és Scrumba kezdtünk dolgozni. A cégfejlesztést, a technológiai fejlesztéseinket és a teljes projektkezelésünket beleraktuk ebbe a folyamatba.
nagyon-nagyon jó eszköz egyébként, egy backlog kezelés, ez az egész tudás, ami az agilitással bejött, ez nagyon jó. Szerintem Jira nélkül nem tudnánk ezt így működtetni, tehát hogy az egész felület, a timeline-t használjuk benne, és ráadásul a Jira software, a Service Management-tel össze vannak kötve ezek a jegyek, és az egész epikeinknek a kezelése, meg ez a sztori, ez végigviszi egy-egy projektnek az életútját. És nagyon jó hatással volt ránk, mert ugye gyakorlatilag sokkal jobb jegyeink vannak már az ITIL-ben is, mert hogy megtanultunk agilisan gondolkozni, és a Jira szoftvernek az egész menetrendje nagyon sokat segített, és sokkal átláthatóbb és tervezhetőbb a fejlesztési folyamat halmazunk. Amit nagyon szerettünk a Confluence-ben most az utóbbi időben, hogy ahogy bejött az agilitás, rögtön ugye elkezdődtek a retrók, meg elkezdődött az összes ilyen jellegű valamilyen ceremónia, és például a retrónak nagyon jó a Confluence alapvető sablonja, amit a cloudban mi azonnal megkapunk minden ilyen sablont, és az például nagyon jó, hogy start doing, keep doing, stop doing, és azokat folyamatosan a retrón használjuk ezeket a sablonokat, projektjegyzeteket rakunk bele, meg hát a minőségi irányítási információink itt vannak, ugye mi tavaly elértük azt, hogy egy ISO minősített cég lettünk, és amikor megmutattuk az egész rendszerünket ennek a minősített, vagy a minősítőnek, hogy ránk nézett, hogy tényleg így használjátok ezt, hát igen, mert hogy a reklamációkezelés meg minden szépen föl van vive ebbe a rendszerbe. Kedvencem az, hogy egyébként a Confluence használati irányelv is a Confluence-ben van tárolva, tehát kicsit körbeértünk itt ezzel a dologgal, de azt gondoljuk, hogy máshogy ez nem megy, és a mobil app is egyébként nagyon jól támogatja a mi történetünket, hogy távolról elérjék a srácok. Ami nagyon jó a cloudban szerintem, hogy folyamatosan megkapjátok az appoknak is az új funkcióit, ez nem tudom a szerverben, hogy van, ott is megkapják? Not, jó. Mert én ugye ezt ilyen alapvetésnek veszem, hogy mindig jönnek az új funkciók, minden hírlevet elolvasok, és akkor nyerő. Az Atlas CRM-et teljesen bevezettük, a recurring taskot gyakorlatilag minden területen használjuk már, erről tök szívesen beszélek, meg lesz is majd egy külön slide erről. És őnáluk volt az, hogy volt egy funkció, amit szerettünk volna, és nekik is visszajeleztünk, és ők 3 hét múlva belefejlesztették a recurring taskba. Tehát, hogy egy olyan közösség az Atlassian, amit én imádok benne, hogy még a fejlesztők, nyilván a MetaInf is egy olyan cég, aki ezeket komolyan vesz és hallgat a vevőire is megcsinálja. A Smart Checklistában például globális sablonok vannak, amiket azonnal hozzárakunk mondjuk egy-egy ilyen checklista sablont egy issue type-hoz, automatán létrejön, és mondjuk az elfogadási kritérium a sztorinál alapból ott van sablonba, és nagyon jól tud működni. Használjuk a Jira mobilt. Itt is az volt a funkció, hogy mi a Jira mobilt nem tudtuk használni, mert hogy hiányozott bele az Atlas CRM, meg a Smart Checklist, ami a legfontosabb lett volna. Most ebben az alap Jira mobil abban is már bele vannak ezek migrálva, és elérhetőek, és a srácok a terepi munka során simán tudják használni ezeket az eszközöket. Enélkül mi nem nagyon használtuk, ugye a legutóbbi alkalommal ez még ilyen kihívásokkal küzdött, de most már sokkal jobban állunk ezen a területen. És amit én cégvezetőként nagyon szeretek, hogy én Jira admin vagyok, meg üzleti döntéshozó, meg mindenes a cégnél, udvaros szerencsére nem, de hogy az automata ügyvitelben nagyon sokat segített, hogy mi egyébként a minőségirányításhoz, meg a cégünk szervezéséhez tartozó minden egyes feladatot fölvittünk szervezeti posztnak megfelelően felelősökhöz delegálva, és a cégünk havi, negyedéves, éves feladatai automatán megtörténnek, működnek, megy szépen előre, és nincsen vele semmilyen komoly problémánk. Nekem ez azért jó, mert nem kell odafigyelnem, és a kolléganők meg a kollégák meg szépen megcsinálják a feladatokat, és elmetleg hátradőlhetek. Sajnos egészségügyi okokból egyszer kiestem 2 hónapra, de a cég tök szépen működött tovább, tehát hogy nem volt vele komolyabb gond. Lehet, hogy nincs rám szükség egyébként, az benne van még a pakliba. És akkor egy kicsit a jövőről, mert ugye nyilván van ez a múlt-jövő, vagy múlt-jelen-jövő vonal. A Robival tudtunk egyet beszélgetni az Opsgeny-ről. Régóta nézegetjük, nekünk van egy 3500 szenzoros különböző rendszereket tartalmazó monitoring halmazunk, ugye ez PRTG, Nagios, Centreo, Munin, Grafana és még nem is tudom milyenek vannak. Ezek mindegyike behúzható az Opsgeny-be alertingre, és ráadásul ez az alerting automata ticketnyitást, ticketzárást, meg ilyeneket tud csinálni. Nekünk ez a jövő, mert hogy az L1, L2-es ügyeleti, ügyfélszolgálati vonalunkat is le fogja tudni kezelni, és hát nem utolsó sorban a time schedule, meg ez az automata escalation story, ez nagyon jó lesz nekünk erre, akár még egyébként az applikációt is fogjuk tudni használni. Szerintem ez nem olyan egyszerű, mint ahogy elsőre gondoltuk. Ugye Robival végignéztük a dolgot, és meg kell keresnünk majd még a licensz, milyen licensz kell hozzá, hogy működik, de ez egy nagyon izgalmas terület, és biztos vagyok benne, hogy azért nagyon sokat fog számítani, mert most e-mailen dolgozgatjuk fel ezt a 3500 szenzornak az összes jelentését. Nyilván kitépi a haját a kollégám, mert nem szereti ezt csinálni, de hát sajnos megkapta. Pont a Weber Józsi az egyik társam, aki most ezért felelős, úgyhogy az Opsgeny egy nagy jövő, nem tudom ki lesz, lehet, hogy mi leszünk az elsők, akinek ezt végigcsináljátok és támogatást adtok.
Úgyhogy igazából ezzel akartam én zárni. Én is itt leszek a kerekasztal beszélgetésen. Kérdezzetek, és hát nyilván nagyon jó zsírázást kívánok mindenkinek. Köszönöm a figyelmet.